Üdvözlet mindenkinek! A City Skylines 2 főképernyője van előttünk, ami csak egyet jelenthet, valami új készülődik. A jelenfutó két projektünk közül Cocktail City már hozza az amerikai nagyvárosi feelinget, King's Cross pedig az angol irányba vittük el, de most itt a harmadik futó projekt, egy mediterrán hangulatú város, amely nem csak hogy frissíti a palettát, de tökéletes terep lesz arra, hogy kipróbáljuk és részleteiben megmutathassam nektek a Mediterranean Heritage DLC tartalmait is. Hétfőnként, tehát mostantól a City Skylines 2 tartalom 3 párhuzamos várossal, az amerikai, az angol és az európai mediterrán stílusban jelentkezik. Indult tehát az új város, és ezzel együtt egy új sztori is kezdetét veszi. Mivel pedig lassan már mindegyik térképen építkeztem, ami a játékban alapból elérhető, ezért akkor úgy gondoltam, hogy most választanék egy letöltött térképet, ami újdonság, hogy most már be lehet állítani azt, hogy milyen módban szeretnénk játszani, nem csáskodnám el ezt az egészet, mert hogy azért a városépítésben egy kicsit jobban otthon vagyok, mint a stratégiában, tehát míg a stratégiai játékoknál hajlandó vagyok arra, hogy akkor inkább egy könnyebb fokozatot válasszak, itt most mindenképpen a normál fokozatot fogom választani, annak ellenére is, hogy ez egy jó hangulatú, laza, mediterrán város lesz, aztán lehet, hogy majd itt fogunk szenvedni azzal, hogy hogyan tudjuk az anyagiakat kihozni. Normál módban fele annyi pénzzel indulsz, viszont ami inkább problémás az, hogy a különböző mérföldköveket nem 6-szorosan, hanem csak egyszeresen jutalmazza a játék. Ez szerintem ugrásszerűen nehezebbé teszi a normál módot, mint a könnyű módot. Kicsit távol van egymástól ez a kettő, és akkor még nehéz módot, hard módot nem is tettek bele a játékba. Illetve amivel még számolni kell az, hogy fenntartási költsége lesz a különböző megszerzett területeknek, míg könnyű módban nem lesz, és a térképnél pedig a letöltött térképek közül választanék. Most tényleg egy olyat kerestem, ami hozza ezt a mediterrán stílust, mediterrán hangulatot, és így találtam meg a horvátországi Vinkovci városát, ahol tudunk majd építkezni. -13 és 24 fok között északi féltekén található, és az Eastern Europe Region Packhez ajánlják ezt a térképet. Mi most a Mediterrán Packhez fogjuk használni, illetve meg fognak jelenni benne azért a kelet-európai épületek is, de természetesen ígértem, és lesz majd kelet-európai város is, az lesz majd a 4. futó projekt, ez egyébként a legrégebbi város Európában. Lássuk is akkor a város elnevezését, a Sunny Day nekem kifejezetten tetszik, így most a városépítés napos oldalát fogjuk majd megfogni, szó szerint, katasztrófákat pedig kikapcsolom, indulhat a játék. Ismételten egy kész úthálózatot kapunk, nem annyira kidolgozott talán, mint Cocktail Cityben volt, de ennek ellenére izgalmasan lehet majd itt építkezni. Lássuk tehát az alapokat. Első dolog, megnézzük, hogy mekkora a szélsebessége. Úgy látom, hogy a korábbi városokhoz képest ez most eléggé szeles vidék, ami azért nagyon jó, mert akkor rögtön lehet szélerőműveket építeni, ami a legolcsóbb és legtisztább alternatíváját fogja jelenteni az áramellátásnak. A másik dolog, hogy hova helyezzük el a gyárnegyedeket, nem merültem bele Vinkovcinak a térképébe, elég hatalmas metropolis lehet itt kialakítani, valószínűleg sokkal nagyobbat, mint amekkora eredetileg ez a Vinkovci.
városa. Errefele fog fújni a szél, tehát akkor valahol itt kéne elkezdeni kialakítani majd a gyárnegyedet, vigyázva arra, hogy ezek a részek ne érjenek bele a mélységi vízforrásba. És mivel úgyis itt lesz a vasútállomás, ez már látszik, hiszen itt van egy egyvágányú vasút, majd ezt fogom kibővíteni kétvágányúvá, ezért ezt ki lehet bővíteni. Ide kerülhet, tehát majd a gyárnegyed, már el is húzott egy vonat, itt ez ráadásul már az új típusú vasút, ezt majd itt jelentősen ki kell bővíteni, de ez majd egy következő lépés, és akkor itt tudunk majd elkezdeni terjeszkedni. Mi az, ami ehhez a mediterrán stílushoz passzolhat? Ugye mediterrán stílusról beszélünk, de a Mediterranean Heritage házai, miután medium rezidentálok, ezért majd csak a második szinten lesznek ezek elérhetőek, tehát odáig még kisebb házakat kell építeni. Amik nincsenek a mediterrán stílusban, viszont vannak olyanok, amelyek remekül passzolnak ehhez, ezek pedig nem mások, mint a Beach Properties, most már nem önálló DLC-vel, hanem a játék részeként elérhető tengerparti házak, de inkább nevezzük őket csak luxusvilláknak. Tehát ez azt jelenti, hogy ezzel lehet majd elkezdeni az épületeknek a fejlesztését. Egyelőre én ide fogom lerakni ezeket az épületeket, hogy viszonylag közel legyenek a majdani gyárnegyedhez, és aztán a későbbiekben majd akkor lehet azon gondolkodni, hogy ezeket felcserélem Mediterranean Heritage épületekre, de egyelőre nekem ez most nagyon jó lesz, és el is kezdtek rögtön épülni. Azért ennyire még gyorsan ne épüljetek, mert szeretném megoldani még előbb az áram és a vízellátást. A szélerőműveket gyakorlatilag itt bármilyen messzire lehet telepíteni a várostól, egészen egyszerűen azért, mert hogy most már automatikusan továbbítódik az energia, és úgy látom, hogy egyébként teljesen jól is lehet bekötni, ez a CS2 korábbi verzióiban még nem így volt, úgyhogy ezek már megoldhatóak. Itt rögtön viszont jelzi, hogy a vízzel valamit kéne kezdeni, mert szerintem a mélységi vízpumpa például mondjuk ide. Ez teljesen jó lesz nekünk, és kell nekünk még egy szennyvíz elvezető is. Nem szívesen engedném bele a folyóba a szennyvizet, de lehet, hogy most az első körben nem nagyon lesz más választásom. Viszont hogyha már a folyóba engedjük a szennyvizet, akkor próbáljuk meg ezt a lehető legkijebb tenni, hogy errefele folyjon el majd a szmötyi. Most úgy tűnik, hogy már rendben van a dolog, meg is ettük a rávonatkozó keresletet, úgyhogy jöhetnek ide a gyárak is. Csak szép hosszú tömött sorban, mivel van egy elég jó úthálózatunk, ezért én ezt most különösen az elején nem fogom túlcifrázni. Ami még föltűnhet a térképen, hogy egy teljes megépített stadion is van itt. Nyilván propként építették meg, de nagyon jól néz ki, sokat dob a térképnek a hangulatán. Még arra kéne gondolni, hogy vajon az üzletek hol legyenek. Az üzletek azok természetesen európaiak lesznek, de itt bizony a kelet-európait is lehet ezzel párosítani. Szerintem mondjuk ide az bekerülhet. A kelet-európai épületeknek azért egy sajátosságuk az, hogy viszonylag picik, vékonyak, tehát például, hogyha én itt beépítek egy 5x4-eset, akkor az úgysem fog beépülni, hanem csak a 3-as magasságú ide is jöhetnek majd további házak.
lehetőleg úgy, hogy itt, hogyha majd utat akarok közötte elvezetni, akkor még az is odaférjen. Megpróbálom így építeni, mert akkor itt így be tudok kacskaringózni egy ilyen gyalogúttal. Ami szerencsére úgy tűnik, hogy már kezdetektől fogva elérhető, úgyhogy akkor erről így tudunk gondolkodni, és ide majd még fákat is lehet bevarázsolni. Próbáljuk meg a helyet kimaxolni, és talán még itt is el fogunk férni. Na, napi sikerélmény már megvolt, hogy ilyen kicsi helyre be tudtam építeni ezt az utat, illetve ezt a gyalogutat, és akkor itt is vagyunk, még annak érdekében, mert szeretném ezt a várost, egy kicsit rombolok, szeretném ezt a várost úgy megalkotni, hogy minél jobban átjárható legyen, tehát valósuljon meg ez a walkability, vagyis a teljes átjárhatóság, ezért próbálom minél jobban kiterjeszteni a gyalogos úthálózatot is. Itt vannak az első kelet-európai szépségek, ide pedig szerintem abszolút majd a sorház illeszkedni fog. 1400-as mínusszal kezdünk, nem olyan nagy probléma, azért King's Crossban is túléltük az anyagi nehézségeket. És azért is lesz jó, hogy most tömegesen rakom le ezeket a waterfront házakat, mert hogy a waterfront házakhoz tartoznak majd unique buildingek is, a sportolónak a villája, a golfozóknak a villája, illetve a királyi villa, ehhez persze majd más követelményeket is kell teljesíteni, de alapvetően ez egy abszolút mediterrán hangulatú és kelet-európai városnak is készül. Mindjárt elérjük az első szintet. Ide pedig majd valami nagyobb épületet fogok beépíteni. Nem feltétlenül a Mediterranean Heritage közül választanék itt, mert a Mediterranean Heritage épületek azok úgy fognak majd jól kinézni, hogyha wall-to-wall buildingként építjük meg őket, vagyis egymás mellé. Például ide majd teljesen jó lesz, hogyha Mediterranean Heritage épületeket építünk föl, sikerült elérni az 1-es szintet, ami azt jelenti, hogy kaptunk egy development pointot, illetve egy signature buildinget is. 25 000 pénzzel gazdagodtunk, ami viszont fontosabb, hogy elérhetőek a sorházak, és mivel már rögtön jelezte a játék, hogy probléma van azzal, hogy nincsen elég alkalmazott, ezért akkor jöhetnek ide a sorházak. Természetesen őket majd előbb-utóbb ki is kell művelni. Első szinten, ami elérhető, a kicsi klinika, illetve a szeméttelep. A szeméttelepet majd valahova jó messzire fogom tenni a házaktól, természetesen itt is komolyan a munkaerőhiány az jelentkezik. Az egyetlen egy darab development pointunkat pedig az Advanced Road Service-re fogom elhasználni. Valóban majd a következő szinten viszont kell ez a szennyvíztisztító telep is, annak érdekében, hogy ne nagyon szennyezzük el a folyót. Pörgessük a dolgokat, és egy signature building el is érhető. A signature buildingek esetében nem vagyok olyan szigorú, mint az egyéb épületek esetén, tehát nyugodtan le lehet rakni egy ilyen típusú városba, például egy angol, vagy akár még egy kínai típusú signature buildinget is, mert nem lesz zavaró, nem lesz domináns, legalábbis a kisebb épületek nem lesznek ilyenek a városkép szempontjából.
ezt be is raktuk ide. Szerintem ez teljesen el is fér itt. Az újdonság pedig a sorházak, illetve a különböző speciális ipari kerületek. Az Advanced Road Services-zel pedig el lehet kezdeni a fákat is lerakni. Arra gondoltam, hogy most ezt a várost vigyük el egy kicsit jobban a mediterrán irányba, akár pálmafák is elképzelhetőek, sőt, akár ezek lehetnek nagyobbak is, rögtön az elején. Mindenképpen azt szeretném, hogy ebben a városban a zöld felület az nagyon domináns legyen. Még ide is be fog férni egy ilyen kis összekötő utacska, de nem egészen. Kezdjük újra kicsit óvatosabban ezt a dolgot. Így most már jó lesz. Ide pedig majd valami jelentőségteljesebb épület is bekerülhet, de mindenképpen az európai stílust azt szeretném, hogy domináns legyen, illetve nem csak a különböző stílusokat, hanem a különböző épület típusokat, illetve méreteket is szeretném egymással kombózni. Itt arra gondolok, hogy például most, amikor Kispesten jártam, akkor olyannal is találkoztam, hogy kertes házak és a közepes méretű lakóházak azok vegyesen épültek meg. Ezt is ki szeretném majd próbálni, hogy hogyan működhet. Ha ezt itt lehatároljuk, akkor sem fog megjelenni a zóna, de nem probléma, egyelőre be lehet fásítani. Anyagilag pedig kevesebb a veszteségünk, igaz, hogy még kórházat nem építettünk, viszont még egyelőre nem is fog ez kelleni, mert még nincsen betegünk. Inkább a nagy arányú terjeszkedés, ami fontos lenne, és következő szinten lehet elérni a Mediterranean Heritage házakat, úgyhogy akkor arra menjünk rá. Nézzük meg, hogy a Waterfront házaknál, ha ezt a legnagyobbat építem, akkor hogy fog beépülni. Úgy látom, hogy a 2-es, illetve a 3-as szélesség az, ami uralkodik itt, viszont a 6x3-as is megfigyelhető, az már elég nagynak számít egy low density residential szempontjából. Ide majd még egy kisebb fajta park, az elférhet, viszont a parkokat csak a 4. szinten lehet majd elérni, úgyhogy addig a fásítás, bokrosítás marad, mint elsődleges dekorációs eszköz. És ide pedig bőven tudunk még terjeszkedni. Amit kaptunk, az nagyjából egyébként ilyen félkész úthálózat, tehát a főbb útvonalak meg vannak húzva, valahol egészen részletes is, de valahol ide majd lehet még behúzni utakat, az más kérdés, hogy valószínűleg az eredeti Vinkovcsi térképen ez nem így néz ki, de nekem sohasem az a célom, hogy egy várost eredeti pompájában állítsak helyre, ehhez, hogy őszinte legyek, én béna vagyok, nekem az a célom, hogy egy térképen minél jobban működő várost tudjak fölépíteni. Nyilván az is nagyon szép, hogyha valaki mondjuk egy Székesfehérvár, vagy akár egy Budapest térképen eredeti állapotban tudja helyreállítani azt a várost. Nagyon jók egyébként ezek a kelet-európai házak. Igazából az összes region pack jól sikerült, de azért vannak az embernek olyan region pack-ek, amik a szíve csücskei. Az egyik ilyen a kelet-európai számomra, a másik az talán az amerikai, de az angollal is eléggé jól állok. Aztán vannak olyanok, amik meg talán kevésbé, akár azért, mert kevésbé beépíthetőek, vagy talán azért is, mert kevésbé fedik le a teljes város stílust, ilyen például szerintem a francia
Pack az tipikusan egy ilyen, ami egy réteg műfaj, jól tud kinézni, de nem mondanám azt, hogy ilyen must-have csomag lenne. Ezzel kapcsolatosan egyébként, amikor majd lesz időm, akkor tervezek egy tartalmat a különböző Region Packs-ek összehasonlításáról. Ez szerintem heteken belül várható, hogy melyiket érdemes letölteni. Úgyhogy, ha nem akarsz lemaradni erről a tartalomról, akkor neked is érdemes feliratkozni erre a csatornára. Köszönöm szépen! Öles léptekkel megindultunk a második szint felé, viszont a halálozás is probléma, úgyhogy építsünk egy temetőt. Szerintem összehasonlíthatatlanul jobb a brit stílusú temető. Egyrészről kvázi harmadannyiba kerül, másrészről pedig a fenntartási költsége is körülbelül a 40%-a a rendes temetőjének. Ide pont el is fog férni erre a kis beugró részre, és akkor ezt itt még meghosszabbítom, és lezárom ilyen küldösszekkel. A küldösszeket egyébként lehet körforgalom helyett is alkalmazni, gyakorlatilag teljesen mindegy, hogy körforgalmat vagy küldösszeket építek. Ezeknél a helyeken az is igaz, hogy úgy látom, hogy ez fordítva is áll, tehát az út végére is lehet küldösszek helyett körforgalmat építeni, mert itt megépítem a roundabouts-ot, vagy megépítem a küldösszeket, gyakorlatilag ugyanaz, akkor valószínűleg ez csak azért volt, hogy a készítők fölhívják arra a figyelmet, hogy normálisan is le lehet zárni az egyes utakat. Egyébként ez ide, hogyha nem akarnánk, akkor nem is kellene, de akkor viszont már elkezdem így meghosszabbítani. És akkor ide még ki lehet terjeszkedni a tengerparti házakkal, illetve mivel már közelebb vagyunk a gyárnegyedhez, itt akkor jöhetnek a sima EU-s low density házak is. Aztán majd meglátjuk, hogy ezeket mivel fogjuk kombinálni. Itt most ebben a városban mindenképpen egy vegyes, heterogén építkezést tervezek. Valami olyasmit, amit régebben Port Shadow városomban Florence kapcsán követtem el, illetve aztán kisebb mértékben Flora városában is láthattátok ezt a fajta heterogén építkezést. Körülbelül majd ide fog kerülni a vasútállomás. A Mediterranean Heritage csomagban van egy nagyon nagy vasútállomás. A szépség hibája a dolognak, hogy ez egy fejpályaudvar, tehát ezt majd ki kell gondolni, hogy hogyan lehet ide beépíteni. Az is biztos, hogy itt szeretném majd a vasúti hálózatot kiterjeszteni, illetve meglátjuk, hogy a vasút az mennyire tud majd értékes része lenni a helyi közlekedésnek. Alapvetően nagyon tetszik ez a Vinkovci térkép, mert nagyon-nagyon más úthálózatot hoz be, mint amiket én eddig láttam, illetve akár amiket én is terveznék. Közben már van probléma az egészségüggyel is, de egyetlen egy beteg miatt még nem fogok klinikát építeni. Amit semmiképpen sem akarok ebbe a városba, vagy mondjuk azt inkább így, hogy elkerülném az amerikai típusú épületek, hiszen amerikai típusú épületeket láthattok már Cocktail Cityben. Úgyhogy ide nem feltétlenül ezeket gondolnám, az európai stílusúból viszont sok minden mehet majd. Itt lehet, hogy azért nem fog beépülni, mert már nagyon határon van. Sikerült elérnünk a 2-es szintet, ezzel már 50 000 pénzt kapunk, 2 development pointot, és a Leisure Venues DLC-nek köszönhetően megkaptuk a Fleur de Thét, ami egy nagyon szépen kidolgozott teázót fog jelenteni.
mindjárt ezt le is fogom rakni. Szerintem most a 2-es szinten akkor a Water Treatment Plantet, vagyis a víztisztító berendezést kérném szépen, mert hogy majd ezt mindenképpen meg kellene építeni, csak hát 400 000 pénzbe kerül. És hogyha ezt megépíteném, akkor súlyos anyagi problémák lennének. Viszont, ami ennél jobb, az az, hogy most már elérhetőek a Mediterranean Heritage épületek, úgyhogy ahogyan ezt beszéltük, ide rögtön föl is húznám őket. Ezek wall-to-wall buildingként néznek ki a legjobban, vagyis úgy, hogyha szorosan egymáshoz simulnak. Még itt is meg lehet próbálni valamit, de itt szerintem ez már nem fog beépülni. Ahol pedig nem épül be, mert olyanja van, hogy nem épül be, oda pedig nyugodtan be lehet rakni ilyen kis sorházakat. Megkockáztatom egyébként, miután ez alapvetően a fehér színvilágot fogja vinni, ez a Mediterranean Heritage, tehát ezt a fehéres, barnás színvilágot fogja vinni, ezért még az is lehet, hogy a francia típusú épületek is jól fognak vele mutatni. Kevés olyan region pack van, amiben sorházak vannak, egyedül a 2 amerikai az, ahol sorházakat, rowhouse találhatunk, illetve a francia. És itt a 2 amerikai az nyilván nem játszik, de a francia az igen. Közben sikerült kioldani a kínai könyvesboltot, azt nem igazán erőltetném, viszont ez a Fleur de Thé, ez nekem tetszik. Ide pont le is lehet rakni, még talán egyel arrébb is, és akkor így jobban elkülönül a mediterrán épületektől. Harmadik szintet szerintem még mindenképpen vigyük ki a mai részben. Nem mindegyik fog tökéletesen beépülni, ahol nem, ott ki lehet tölteni sorházakkal, ez se mindig tökéletes, de ezt szerintem el lehet adni egy ilyen összekötő folyosónak. Egyébként nagyon szépek ezek az épületek, és azt tervezem, hogy az egész városban most ez lesz a domináns stílus. Ez a Mediterranean Heritage. Aztán a Bridges and Ports kiegészítővel, ami mivel gondolom, hogy nyáron jelenik meg, ha csak nem már előre készen volt minden összet, illetve minden épület hozzá, akkor szerintem nagyon a tengerpartra lesz hangolva. Hát, ha még vidámparkot is kapnánk bele, azt azért nagyon adnám. Itt például ezt simán el lehetne mozdítani, hogy jobban nézzen ki, viszont ugye az a probléma, hogy itt máshogy volt a zóna, nem baj, ezt viszont be lehet így építeni, akkor le tudunk rá rakni kis vegetációt, és akkor mindjárt nem is néz ki olyan rosszul, sőt, akár, hogyha akarnánk, akkor még ilyen padokat is lehetne. Lerakok ide egy kukát, hogyha valaki dohányozni akar, friss hegyi levegőt szívni, akkor ne dobja el a cigicsikket. 1000 alatt van a veszteségünk, ami elég jónak számít, igaz, hogy most kell majd iskolát építeni, 37-en már jogosultak az általános iskolai oktatásra, és a Mediterranean Heritage School az pedig 100 000-be kerül, és 10 000-es fenntartási költség. Ez szerintem bele fog férni. Szerintem közelebb rakom a lakóépületekhez, és akkor itt még mindig ki lehet alakítani majd egy parkot. Ide most valami miatt úgy gondoltam, hogy legyen egy fizikai választék is, még egy réteg a 2 között, és akkor ide be lehet építeni a Mediterranean Heritage általános iskolát, amely gyakorlatilag ugyanezt a stílust fogja hozni. Na most mivel fölment 3678-ra a veszteségünk, ami nekünk nagyon-nagyon nem jó, ezért ezt simán le lehet venni 50%-ra, most az elején még, hogy ne
olyan gyorsan fogjon el a pénzünk, mert azért ez medium fokozaton már egy komoly probléma lehet. Sok mindent ki lehet alakítani, itt például egy ilyen kedves terecskét. Ennél csak az lenne a jobb, hogyha így kattintanék, és akkor random AI ide varázsolna valami szépet. Tudom, ne akarjak már minden melót megúszni. Ide kiteszünk egy pár asztalt, és akkor jöhet egy ilyen kioszkszerűség. Itt lehet tenni a jó giroszt, meg a jó csevapcsicsát. 3000 alatt van a veszteségünk. Ezek meg amikor meg fognak nőni, majd szépen fognak kinézni. Most viszont már elkerülhetetlen lesz egy klinikának az építése. Nézzük meg, hogyan tudjuk a legolcsóbban ezt megúszni. Én úgy látom, hogyha ezt a kicsi klinikát építjük meg, ami a játékban alapból is megvan, akkor fogjuk tudni ezt a legjobban menedzselni. Most ez 1000-rel rontotta az eredményünket, úgyhogy ezt is leveszem, de itt már azért óvatosabban venném le, mert hogyha 50%-ra leveszem, akkor az nagyon-nagyon érződni fog a szolgáltatás minőségében. Így akkor itt kell kötni egy kompromisszumot. Hogyha az oktatást leveszed 50%-ra, akkor kevésbé esélyes az, hogy tovább tudnak tanulni. Ha viszont ezt leveszed 50%-ra, akkor egy idő után nem fogják normálisan elszállítani a betegeket. Előbb-utóbb ezt is vissza kell majd venni, de most még ez teljesen jó, hogy akár általános iskolai végzettséggel rendelkeznek, hiszen még a gyárak, illetve a kereskedelmi egységek sem olyanok, hogy feltétlenül magas végzettségű emberek kelljenek. Itt ki tudok alakítani még egy sort. A 4-es az, ami még be tud épülni, az 5-ös már nem. De nem baj, mert akkor itt le lehet ezt zárni úttal, itt pedig jöhet még sorház is. Ide megint csak a változatosság kedvére a Mediterranean Heritage, és itt pedig a 3-as szélesség az, ami maximum be tud épülni. Ezzel sikeresen elértük a 3. szintet, 75 000 pénzt kaptunk, 3 development pointot, illetve 5 területet tudunk kioldani, bár egyelőre erre még nem lesz szükség. Ezzel én akkor megköszönöm a figyelmeteket, itt még látható, hogy új signature buildingeket is kaptunk. A következő héten a forgószínpad elvének megfelelően akkor egy másik városban folytatjuk, vagy King's Cross, vagy Cocktail City kerül újra terítékre. Kérlek, hogy a videó alatt írjátok meg kommentben, hogy melyik várossal folytassuk a jövő héten, az angol King's Cross-szal, vagy az amerikai típusú Cocktail City-vel. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, figyeljétek az Andrews City Life-ot, mert a héten nagyon-nagyon sok tartalom érkezik, sok új és jó játék, illetve jó gameplay is. Ha tetszett ez a videó, akkor komment, like, feliratkozás, és várlak benneteket a következő videóban is. Sziasztok!